Éhínség a harmadik lovas. Nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely az Isten szájából származik. Máté 4:1. Milyen területeken várható éhínség a közeljövőben? Az éhínség előrejelzése összetett probléma, amelyet a természeti körülmények, az éghajlatváltozás, a politikai és gazdasági helyzet, valamint a társadalmi tényezők együttes hatása befolyásol. Az alábbi területeken várható az élelmiszerhiány és az éhínség a közeljövőben. 1. Afrika. Afrika számos régiójában fennáll az éhínség kockázata az éghajlatváltozás, a súlyos szárazság, a sivatagosodás és a konfliktusok miatt. A leginkább veszélyeztetett területek közé tartoznak Szomália, Szudán, Dél-Szudán, Etiópia, Nigéria és Kongó. 2. Ázsia. Az ázsiai országok közül a leginkább érintett területek a Közel-Kelet és Dél-Ázsia. Az éhínség kockázata miatt aggódni kell Jemen, Irak, Szíria, Afganisztán, Pakisztán és Banglades esetében. 3. Latin-Amerika. Az éhínség és az élelmiszerhiány problémája az elmúlt években jelent meg Latin-Amerika néhány régiójában, például Venezuelában és Haitin. A szegénység és a politikai instabilitás miatt azonban további területek is veszélyeztetettek lehetnek a jövőben. 4. Közép-keleti régió. A politikai instabilitás, a konfliktusok és az éghajlatváltozás miatt a közép-keleti országokban, például Szíriában és Jemenben továbbra is nagy az éhínség és az élelmiszerhiány kockázata. Fontos megjegyezni, hogy az élelmiszerhiány és az éhínség problémája globális kihívás és sok országot érint. Az élelmiszerbiztonság és a fenntartható mezőgazdaság előmozdítása, valamint a szegénység csökkentése és az oktatás támogatása kulcsfontosságú lépések a probléma kezelésében. Az emberiség hány százaléka éhezik, vagy alultáplált jelenleg? A pontos adatok függnek az éhezés és alultápláltság definíciójától és attól, hogy mely időszakról van szó, azonban az ENSZ élelmezési és mezőgazdasági szervezete, FAO szerint a világ lakosságának 9,2%-a, azaz több mint 690 millió ember szenvedett éhezésben 2019-ben. Az alultáplált emberek száma ennél is magasabb, becslések szerint 2020-ban több mint 2,3 milliárd ember, azaz a világ lakosságának mintegy 30%-a szenvedett táplálkozási hiányosságoktól. Fontos megjegyezni, hogy ezek az adatok csak becslések és változhatnak az idő múlásával. Kevesebb vagy több ember fog éhezni a jövőben az előrejelzések szerint? Az ENSZ élelmezési és mezőgazdasági szervezete FAO szerint a világ éhezőinek száma növekszik, főleg a COVID-19 járvány és az azt követő gazdasági válság miatt. A FAO 2021-es jelentése szerint a 2020-as évben világszerte mintegy 768 millió ember szenvedett éhezést vagy volt alultáplált, ami 10 millióval több, mint az előző évben. A jelentés szerint az éhezés problémája továbbra is súlyosan érinti az alacsony jövedelmű országokat és a konfliktus sújtotta területeket, és a klímaváltozás hatásai tovább súlyosbítják a helyzetet. Így jelenleg a trend az, hogy több ember fog éhezni a jövőben, ha nem történnek intézkedések a helyzet javítására. Mekkora arányban járul hozzá Ukrajna a világ gabona ellátásához? Ukrajna jelentős szerepet játszik a világ gabona ellátásában, és az egyik legnagyobb gabonatermelő ország. A világon az Ukrajnában termelt gabonából mintegy 16-18% exportra kerül, és a világ gabona kereskedelmének körülbelül 10%-át biztosítja. Az ország legfontosabb gabonaféléi a búza, a kukorica és az árpa. Mely országoknak exportál Ukrajna gabonát? Százalékos megosztásban listázd, kérlek. Az alábbiakban a legfontosabb országok vannak felsorolva, ahova Ukrajna exportálja gabonáját. 1. Egyesült Államok 14,9%. 2. Törökország 12,7%. 3. Spanyolország 12,6%. 4. Hollandia 9,8%. 5. Olaszország 9,1%. 6. Egyesült Királyság 7,9%. 7. Marokkó 7,2%. 8. Algéria 5,5%. 9. Kína 4,8%. 10. Líbia 4,7%. Forrás Ukragro-Consult 2021. Másodszor egy új munkamenetben is feltettem ugyanezt a kérdést, és teljesen más válasz jött, mert más a forrás. Mely országoknak exportál Ukrajna gabonát?
százalékos megosztásban listázd, kérlek. Ukrajna a világ egyik legnagyobb gabonatermelője és jelentős exportőre is. Az alábbiakban felsorolom azokat az országokat, amelyekbe Ukrajna a legnagyobb arányban exportálja gabonatermékeit, és adatait százalékos megosztásban mutatom be. Az adatok az Ukrajna Statisztikai Hivatala által 2021-ben közzétett adatok alapján lettek összeállítva. 1. Európai Unió 32,1%, 2. Törökország 12,5%, 3. Egyiptom 11,2%, 4. Kína 9,9%, 5. Indonézia 4,7%, 6. Banglades 4,5%, 7. Japán 3,8%, 8. Szaúd-Arábia 3,4%, 9. Izrael 3,3%, 10. Vietnám 3,1%. Fontos megjegyezni, hogy az adatok évente változhatnak, és nem minden ország esetében garantált, hogy Ukrajna a legnagyobb arányban exportálja a gabonatermékeit. Az adatok inkább egy általános képet adnak Ukrajna gabonatermékeinek globális értékesítéséről. Melyik országokban okozna problémát az ukrán gabonaimport kiesése? Az ukrán gabonaimport kiesése, különösen a nagyobb vevők esetében, jelentős problémákat okozhatna, mivel Ukrajna az egyik legnagyobb gabonatermelő és exportőr ország a világon. Az Ukrajnából származó gabonaimport hiánya a következő országokban okozhatna jelentős problémákat. Európai Unió. Az EU az egyik legnagyobb gabonafogyasztó és importőr a világon, és Ukrajna az egyik legnagyobb gabonaexportőre az EU-nak. Ezért az Ukrajnából származó gabonaimport kiesése súlyosan érinteni az EU gabonapiacát és az élelmiszeriparát. Törökország. Törökország a világ legnagyobb búzaimportőre, és Ukrajna az egyik legnagyobb búzaexportőre Törökországnak. Az Ukrajnából származó gabonaimport kiesése komoly problémákat okozhatna a török élelmiszeriparban és az ország gabonapiacán. 3. Egyiptom. Egyiptom a világ legnagyobb búzaimportőre, és Ukrajna az egyik legnagyobb búzaexportőre Egyiptomnak. Az Ukrajnából származó gabonaimport kiesése súlyosan érintené az egyiptomi élelmiszeripart és gabonapiacát. 4. Kína. Kína az egyik legnagyobb gabonafogyasztó és importőr a világon, és Ukrajna az egyik legnagyobb gabonaexportőre Kínának. Az Ukrajnából származó gabonaimport kiesése súlyosan érintené Kína gabonapiacát és az élelmiszeriparát. Természetesen az Ukrajnából származó gabonaimport kiesése más országokban is problémákat okozna, különösen azokban az országokban, amelyek nagy mennyiségben importálnak gabonát Ukrajnából. Mely országok Oroszország legnagyobb kőolaj és gáz importőrei? Az alábbiakban felsorolom azokat az országokat, amelyek Oroszország legnagyobb kőolaj és gáz importőrei. Kína. Kína Oroszország legnagyobb kőolaj és gáz importőre. 2019-ben Kína több mint 70 millió tonna kőolajat importált Oroszországból, és Oroszország az első helyen állt a gázimportban is Kínában. Második Németország. Németország Oroszország legnagyobb kőolaj és gázimportőre az Európai Unión belül. Németország 2019-ben több mint 40 millió tonna kőolajat és 58,5 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 3. Japán. Japán Oroszország legnagyobb kőolaj és gázimportőre Ázsiában. 2019-ben Japán több mint 12 millió tonna kőolajat és 10,7 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 4. Olaszország. Oroszország egyik legnagyobb kőolaj és gázimportőre az Európai Unión belül. 2019-ben Olaszország több mint 15 millió tonna kőolajat és 16,2 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 5. Korea. Dél-Korea Oroszország legnagyobb kőolaj és gázimportőre Ázsiában. 2019-ben Dél-Korea több mint 9 millió tonna kőolajat és 6,2 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. Fontos megjegyezni, hogy az Oroszországból származó kőolaj és gázimport aránya az egyes országokban változó lehet, és az adatok változhatnak évente. Az EU-n belül kik a legnagyobb orosz kőolaj és gázimportőrök? Az alábbiakban felsorolom azokat az EU tagországokat, amelyek Oroszország legnagyobb kőolaj és gázimportőrei. 1. Németország. Németország. Oroszország legnagyobb kőolaj és gázimportőre az Európai Unión belül 2019-ben több mint 40 millió tonna kőolajat és 58,5 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 2.
Oroszország második legnagyobb kőolaj- és gázimportőre az Európai Unión belül. 2019-ben több mint 15 millió tonna kőolajat és 16,2 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. Harmadik, Franciaország. Franciaország jelentős mennyiségű kőolajat és gázt importál Oroszországból. 2019-ben Franciaország több mint 11 millió tonna kőolajat és 11,4 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 4. Lengyelország is fontos importőr Oroszország számára, különösen a gáz tekintetében. 2019-ben Lengyelország 9,6 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. 5. Hollandia szintén fontos importőr Oroszország számára, különösen a gáz tekintetében. 2019-ben Hollandia több mint 9 milliárd köbméter gázt importált Oroszországból. Fontos megjegyezni, hogy az Oroszországból származó kőolaj és gázimport aránya az egyes országokban változó lehet, és az adatok változhatnak évente. Az esetleges orosz kőolaj és gázimport megszűnése jelentős hatással lenne az említett országok gazdaságára és energiaellátására? Igen. Az alábbiakban összefoglalom azokat a károkat, amelyekkel szembe kellene nézniük. 1. Németország nagy mértékben függ Oroszországtól a gázimport tekintetében. Az Oroszországból származó gázimport megszűnése a gazdaságban komoly zavarokat okozhatna, és a német vállalkozásokat magasabb energiaárakkal és kínálati problémákkal kellene szembenézniük. 2. Olaszország is nagy mértékben függ Oroszországtól a gázimport tekintetében, és az Oroszországból származó gázimport megszűnése súlyosabb gazdasági hatásokkal járna, mint a kőolajimport megszűnése. Harmadik, Franciaország gazdasága is jelentős mértékben függ az orosz gázimporttól, így az Oroszországból származó gázimport megszűnése súlyos gazdasági hatásokat okozna. A negyedik, Lengyelország szintén nagy mértékben függ az orosz gázimporttól, így az Oroszországból származó gázimport megszűnése a gazdaságban komoly zavarokat okozhatna, és az energiaárak emelkedésével kellene szembenézniük. 5. Hollandia függ az orosz gázimporttól, és az Oroszországból származó gázimport megszűnése jelentős gazdasági hatásokat okozna. A magasabb energiaárak és az energiaellátás kínálati problémái az energiaintenzív iparágakat is súlyosan érintenék. Összességében az Oroszországból származó kőolaj és gázimport megszűnése komoly gazdasági kihívásokat jelentene az említett országok számára. Az energiaellátás biztosítását és az energiaárak stabilitását az energiafüggőség csökkentésével lehetne biztosítani hosszú távon. Mennyire befolyásolná ez az általános jólétet ezekben az országokban? Az Oroszországból származó kőolaj és gázimport megszűnése jelentős gazdasági hatásokkal járna az említett országokban, és az általános jólétet is érintené. A kőolaj és gáz jelentős részét használják az általános energiaellátásra és az ipari termelésre, így az energiaárak emelkedése az általános életszínvonal csökkenését okozná. A magasabb energiaárak csökkenthetik a fogyasztói vásárlóerőt, és csökkenthetik a fogyasztást, ami kihatással lehet az általános gazdasági növekedésre. Emellett a magasabb energiaárak az energiafüggő iparágakat is súlyosan érinthetik, és a vállalkozásoknak is magasabb energiaárakkal és kínálati problémákkal kellene szembenézniük. Az energiaellátás biztosítása és az energiaárak stabilitása fontos az általános jólét biztosításához, és az energiafüggőség csökkentésével lehetne hosszú távon biztosítani a stabil energiaellátást. Az energiatermelés diverzifikációja és az energiaforrások újrahasznosítása is fontos a fenntartható energiaellátás és az általános jólét biztosításához. Volt példa polgári elszegényedésre a történelemben? Igen, a történelem során voltak olyan időszakok és események, amelyek során a polgári lakosság súlyos elszegényedése és nyomora tapasztalható volt. Az alábbiakban néhány példát sorolok fel. 1. A nagy gazdasági világválság. Az 1930-as években az Egyesült Államokban és az egész világon jelentős gazdasági válság tört ki, amely súlyos munkanélküliséget, lakossági elszegényedést és a polgári életminőség jelentős romlását okozta. 2. Az angol ipari forradalom. Az 1700-as és 1800-as évek során az angol ipari forradalom idején a paraszti társadalom tagjai általában jobb életfeltételeket kaptak a városi gyárakban, de sokan súlyos elszegényedést szenvedtek el, mert munkájuk kimerítő volt, a bérek alacsonyak voltak, és a munkakörülmények környezetszennyezőek voltak. 3.
Az oroszországi forradalom. Az 1917-es orosz forradalom során a polgári lakosság nagy része súlyos nyomorban és elszegényedett körülmények között élt, és az ország gazdasági és politikai instabilitása miatt a helyzet tovább romlott. A gyarmati rendszerek lebomlása. Az európai hatalmak által fenntartott gyarmati rendszerek felszámolása a 20. század során sok helyen nyomort és elszegényedést okozott a volt gyarmati területeken, ahol az emberek elveszítették az anyagi támogatást a korábbi uraiktól. Ez csak néhány példa a történelem során előforduló polgári elszegényedésre. Sok más hasonló esetet is lehetne felsorolni. Milyen változásokat vezettek be ezekben az esetekben? Az eltérő időszakokban és helyszíneken előforduló polgári elszegényedés kezelésére különböző fordulatokat vezettek be. Az alábbiakban néhány példa található. 1. Szociális reformok. Az elszegényedés kezelésére gyakran bevezettek szociális reformokat. Ezek a reformok általában a munkajogok javítására, az alapvető szociális szolgáltatások biztosítására, például egészségügyi ellátás, oktatás és a szegénység elleni küzdelemre összpontosítottak. Második gazdasági programok. Az elszegényedés csökkentése érdekében számos gazdasági programot vezettek be, például munkahelyteremtő programokat és gazdaságélénkítő intézkedéseket. 3. Politikai változások. A politikai rendszerek és a politikai vezetők cseréje is jelentős változásokat hozhatott az elszegényedéssel kapcsolatos helyzetben. 4. Nemzetközi segítségnyújtás. Az elszegényedés és a szegénység elleni küzdelem nemzetközi kérdés, és a nemzetközi szervezetek, például az ENSZ és más országok adományai és segítségei sok helyen jelentősen hozzájárultak a probléma kezeléséhez. 5. Társadalmi mozgalmak. Az elszegényedés és a szegénység elleni küzdelemre irányuló társadalmi mozgalmak is fontos szerepet játszhattak a változások előmozdításában. Ezek csak néhány példa a lehetséges fordulatokra, amelyek az elszegényedéssel kapcsolatos problémák megoldására irányulnak. Az adott helyzettől és az érintett országok sajátosságaitól függően lehet szükség más megközelítésekre is. Az ilyen elszegényedési időszakok kedveznek a drasztikusabb reformoknak? Igen. Az ilyen elszegényedési időszakokban általában nagyobb nyomás nehezedik a politikai vezetőkre, hogy gyorsan és hatékonyan kezeljék a problémát. Az ilyen helyzetekben a polgári elszegényedés gyakran vezet társadalmi feszültségekhez és instabilitáshoz, ami politikai változásokat hozhat. Az ilyen időszakok kedvezhetnek a drasztikusabb reformoknak, amelyek hosszú távú előnyöket nyújthatnak a szegényebb rétegek számára. Azonban az ilyen reformok általában nehezek és ellenállást kaphatnak a gazdagabb és befolyásosabb csoportoktól. Az ilyen időszakokban a politikai vezetőknek óvatosan kell cselekedniük, és figyelembe kell venniük a társadalom valamennyi rétegének érdekeit és igényeit. Ha a reformok túl radikálisak, vagy ha nem sikerül eléggé felkészülni rájuk, akkor a változások akár további instabilitást is okozhatnak, amely visszaüthet a szegényebb rétegekre és a társadalom egészére nézve is. Váltsunk. Mennyi ideig bír életben maradni egy ember étel nélkül? Az éhség pontos határideje az egyéntől és a körülményektől függ, azonban általában az emberi test körülbelül 3-4 hétnyi éhezés után már nem képes fenntartani az életet. Az emberi test az első napokban az elraktározott glükóz és zsírkészletéből táplálkozik, majd a test fokozatosan az izmok és más szövetek bontására tér át az energia biztosítása érdekében. A szervezet idővel a végső állapotig eljut, amely életveszélyes lehet. Az éhezés hosszabb távú hatásai között szerepelhetnek a krónikus betegségek, a kimerültség és a fertőzésekkel szembeni ellenálló képesség csökkenése. Az éhezés általában egy sor más tényezővel együtt jár, mint például a vízhiány, amely jelentősen rontja a túlélési esélyeket. Az éhezés minden esetben komoly egészségügyi kockázatokat jelent, és azonnali orvosi ellátásra van szükség az éhező ember életének megmentése érdekében. És víz nélkül? Az emberi test víz nélkül csak néhány napig tud életben maradni, általában 2-3 napig, bár ez is nagy mértékben függ az egyén fizikai állapotától, környezeti körülményeitől és az éghajlati viszonyoktól. Az emberi testnek szüksége van vízre az életfunkciók fenntartásához, például az emésztéshez, a vérkeringéshez, a testhőmérséklet szabályozásához, valamint a salakanyagok eltávolításához a testből.
A kiszáradás során azonban az emberi test képtelen fenntartani ezeket a folyamatokat, és azonnali orvosi ellátás nélkül végzetes lehet. A kiszáradás tünetei közé tartozik a száraz száj, a sötét vizelet, a szédülés, a gyengeség, az émelygés és a zavartság. Az éhséghez hasonlóan a vízhiány is életveszélyes állapot. A megelőzés és az azonnali orvosi beavatkozás kulcsfontosságú lehet az érintettek életének megmentésében. Milyen változások vannak az emberi tudatban az éhezés hatására? Mennyivel lesz agresszívebb, erőszakosabb az élelemszerzés érdekében az ember? Az éhezés hosszú távú hatásai közé tartozik az alacsony hangulat, a depresszió és a szorongás, amelyeknek része lehet a düh és az agresszió is. Az éhezés miatt a test kimerül, és a szervezet nem képes megfelelő mennyiségű tápanyagot és energiát biztosítani a normális működéshez, ami fizikai és érzelmi feszültséget okozhat az egyén számára. Az éhezés során az emberi agy működése is megváltozik. Az éhség hatására az agyban növekszik a kortizol és a stresszhormon szintje, ami szintén hozzájárulhat az agresszió és az erőszakosság növekedéséhez. Az éhezés következtében az agy olyan fontos tápanyagokhoz, mint a glükóz és a fehérjék nem jut elegendő mennyiségben, amely a hangulatromlás és az agresszió fokozódását is okozhatja. Az élelemszerzés érdekében az erőszakosság szintje az éhezés súlyosságától és időtartamától függ. Az éhség és az élelemszerzés iránti vágy miatt az egyén gyakran próbálja megszerezni az élelmiszert, még akkor is, ha az azt jelenti, hogy másoktól kell elvennie, vagy erőszakot kell alkalmaznia. Az éhség szintje és az egyén életkora, személyiségjegyei és társadalmi helyzete mind hozzájárulhatnak ahhoz, hogy az éhező egyén milyen mértékben lesz agresszív és erőszakos az élelemszerzés érdekében.